A műsorszám termékmegjelenítést tartalmaz. Köszöntöm Önöket! Szinte egész nap kommunikálunk, beszélgetünk, meggyőzünk, vitatkozunk. Gyakran elő kell venni diplomáciai érzékünket, ha szeretnénk valakit meggyőzni az igazunkról. De vajon hogyan tegyük ezt? Erre kaphatnak választ Kis Rajmundtól, a Mátyás Corvinus Kollégium diplomáciai műhelyének vezetőjétől a következő percekben. Számítunk figyelmükre! A diplomáciáról fogunk beszélni, de én inkább arról beszélnék, hogy hogyan kommunikáljunk mi a hétköznap. A tavaszi alkalommal beszéltünk béke, háború, diplomácia kérdéseiről, most is fogok sokat beszélni diplomáciáról, amennyi az egy órában megengedi, hogy minél többet tudjanak kérdezni, de én technikai analfabéta vagyok, tehát az elemet mondjuk ebbe az irányítóba a 10 éves kislányom cserélnék ki, és még nem nagyon tudnék feltenni, mondjuk azt az órát se tudnám feltenni rendesen a falra. Ennek ellenére azt mondom, hogy ilyen kis szerszámos dobozokat hoztam ma este Székesfehérvárra önöknek, nektek, amiben kis szerszámok vannak, ilyen tárgyalási szerszámok. A rossz hír, hogy nem tudom, hogy melyik nap melyiket kell elővenni, ennek a felelőssége sajnos az érdeklődőkre van bízva, hiszen nem tudom, hogy éppen a bolond házmesterrel, vagy a fantasztikus anyóssal, vagy a félhülye nagybácsival, vagy a nagyon bájos főnökkel kell beszélni. Ezért ezeket az úgynevezett tárgyalási koncepciókat, eszközöket, amiket szeretnék bemutatni gyakorlati példákon keresztül, ki kellene venni ezekből a szerszámos dobozokból, amiket majd itt hagyok, és erről fogunk beszélni. Úgyhogy kezdjük az elsővel. Teljesen mindegy, hogy diplomáciáról beszélünk, vagy a világ legfontosabb üzleti tárgyalásáról. Mindig azt mondjuk, hogy van üzleti kommunikáció, van diplomáciai kommunikáció. Szerintem nincs. Ezt azért mondják, hogy mindenhol el tudják adni ugyanazt több pénzért, meg egyetemeken is meg azt tudják mondani, hogy ez most egy üzleti kommunikáció kurzus. Aki tud tárgyalni a szerelme szüleivel, vagy az unokaöccsével, vagy a félbolond alkoholista szomszéddal, szerintem azt tud tárgyalni Kim Jong-unnel, vagy Donald Trump-al, vagy akár Joe Biden-nel. Én nem hiszem, hogy óriási különbség lenne, és erre szeretném rávilágítani az önök megtisztelő figyelmét, hogy mik azok a nagyon alapvető, egyszerű koncepciók, amit a hétköznapokban is, vagy akár a legbonyolultabb, akár a háborúban, egy remélhetőleg hamarosan, meglátjuk még most még utópia egy béketárgyalásnál, vagy bármilyen nemzetközi nagy tárgyalásnál is tudunk használni. Remélhetőleg vagy nem, mindenki átesett már egy randin, remélhetőleg nem volt fájdalmas, ezért kezdeném az úgynevezett rendezvous koncepcióval, ami az angol date szóból egy 4 lépcsős tárgyalási koncepció, borzalmasan egyszerű. Óvoda óta, gyermekkorunk óta, még akkor is, ha nincs testvérünk, ha van, akkor sokkal egyszerűbb volt, próbáljuk magunkat megkülönböztetni. Megkülönböztetjük magunkat a családtagjainktól, az óvodában, a bölcsödében, a többiektől, hogy felhívjuk az óvónő, vagy bárkinek a figyelmét, vagy a szüleink. Ez az első betű, a day, az angol distinguish szóból ered, ez a megkülönböztetés. Ez bárhogy meg tudjuk tenni, a lényeg, hogy őszinték legyünk. Nagyon nehéz pozitívan megkülönböztetni magunkat, nem csak nekünk magyaroknak, ez bárkinek. Általában, amit elérünk, vagy tudunk, vagy megtanultunk, azt nem szoktuk elmondani, vagy nem szoktuk leírni másoknak, hogy mi ezzel a tudással, ezzel a képességgel rendelkezünk. Isten őriz, hogy hazudjunk, hogy a fiatalok mondanák, túltoljuk, de amit mi tudunk, azt használjuk. Tehát én láttam olyan életrajzot, amiben egy telekommunikációs céghez szeretett volna egy fiatal kollégina jelentkezni, és beírta az életrajzába, hogy a Sziget Fesztiválon poharakat szedett a nyáron. Ki a jó Istent érdekel? Senkit. Semmilyen relevanciája nincs. Azt írt be, hogy te ezzel foglalkoztál, ebből dolgozatot írtál, egy másik nagyvállalatnál voltál.
egészségesen kell megkülönböztetni magunkat. Visszatérve a diplomáciára, akkor 4 országban vezető külgazdasági szakdiplomata voltam Dél-Kelet-Ázsiában, nem mondhattam, hogy van közvetlen járat, mert egyikkel se volt, még most sincs. Nem mondhattam, hogy fantasztikus tengeri kikötőkön tud beérkezni a termék, mert sajnos az sincs most ennek a történelmi hátterében, nem megyünk bele. Tehát természetesen úgy tudom csak megkülönböztetni magam, hogyha a pozitív értékeket emelem ki, és arcvesztés nem lehet, mert az kiderül, és utána nem tudunk tárgyalni. Sem a barátunkkal, sem az osztálytársal, sem pedig mondjuk egy fogadó ország diplomácia esetében, akár egy potenciális befektetőjével, vagy akár egy miniszter. Mit tudtam mondani? Magyarországon volt akkor is a legfejlettebb az autópálya hálózat, mondjuk a régiónkban. Azt is tudtam mondani, hogy az egy főre eső termelékenység, mondjuk gyártás szempontjából Magyarországon a legjobb, ez az úgynevezett unit labor cost, ami azt jelenti, hogy mondjuk a bérek Bulgáriában, vagy a nem Európai Uniós Ukrajnában, stb. Alacsonyabbak voltak, de egy magyar munkavállaló egy független EU statisztika szerint fél óra alatt több alkatrészt rakott össze. Tehát valahogy meg kell különböztetni akár az országot, hogyha diplomata vagyok, vagy egy vállalkozás esetében a terméket, szolgáltatást, ahogy megpróbálom magam különböztetni a randin is, de nem úgy, hogy más megsértek, mert akkor az kontraproduktív. Nem mondhatom a lánynak, hogy az előző barátod egy büdös szájú, gonosz fiú volt, mert megsértem a lány, még akkor is, ha igaz, hiszen ő vele volt. Tehát úgy próbálom magam megkülönböztetni, hogy más nem sértek meg. Amikor azt mondtam, hogy Magyarországra jöjjenek a befektetők, nem beszéltem románokról, nem beszéltem, hogy milyen korrupció van Ukrajnában, hanem azt mondtam, hogy én azt gondolom, hogy ez a legmegfelelőbb döntés, és szakmai érveket hoztam fel, természetesen próbáltam azért olyan történeteket bevinni. Akkor indult például a Forma 1, aki követi a Forma 1-et tudja, hogy 2008-ban volt az első úgynevezett éjszakai futam Szingapurban, ahol a karrierem kezdődött, és minden tárgyaláson elmondtam, hogy nálunk már 86 óta van Forma 1, tehát valahogy megkülönböztetem magam. Ha nem puskással a Forma 1-jel, hanem akkor nem a téli szalámmal, valamit ki kell találni, főleg egy magyar diplomatának, hogy feltegye a térképre Magyarországot. Következő az alkalmazkodás, ami evolúciós túlélési tulajdonságunk, hogy közös barátunkat Orbán Balást idézzem a legutóbbi könyvéből. Az alkalmazkodás szintén velünk született, mégsem tudunk sokszor sem a tárgyaló partnereinkhez alkalmazkodni. Gondoljunk bele, mi történik most ugye nem messze tőlünk. Senki nem tud senkihez alkalmazkodni, ez a legnagyobb hiba. Ugye mondtam korábban az előadás előtt, amikor a rövid riportot készítettük, hogy az alkalmazkodás tulajdonképpen azt is jelentheti, hogy a monológ, most egyfolytában beszélek, én éjszaka is beszélek hangosan, sajnos több nyelven ráadásul, mint a kislányom, tehát nálam ez nem probléma, én reggelig beszélek, de néha hallgatni kell. Különben nem tudom meg soha, hogy mit akar mondani Anna Mari, mit akar mondani ön. Ráadásul nem is tudok gondolkozni, hogyha én beszélek folyamatosan. Ezért van az, hogyha valakinek bemutatkozom, sose tudom, hogy mi a neve, mert arra figyelek, hogy mondom a sajátomat. Tehát hallgatni kell, meg kell hallgatni, hogy mit mond a másik. Egyébként időt is nyerek, gondolkozhatok a válaszaimon is. Ez egy párbeszéd. Azt gondolom, hogy a Davoszi Világfórumra visszautaljak a múlt héten, az alapító mondott, egy széttöredezett világban, ami nem csak a háború miatt, nem csak a koronavírus miatt, az elmúlt években tényleg tömbösödik a világ, egyre inkább a monológok jelennek meg, és nem a dialógusok, nem a párbeszéd. És ez a diplomáciában is így van, a politikában is így van. Én nem a közösségi médiára fognám, a gyors üzenetekre, a Twitter, a rövid üzenetekre. Azt látom, hogy mindenhol csak így bemondunk valamit a kamerába, megsértünk egy országot, megsértünk emberek kultúráját, ahelyett, hogy párbeszéd lenne, dialógus, megpróbálnám megérteni. De ugyanígy meg kell érteni valahogy a nagybácsit is, akivel nem beszélek 12 éve, ez nem igaz, de lehetne, mondjuk egy öröklési per kapcsán. Tehát az alkalmazkodás a mindennapi kommunikációnkban, az üzleti kommunikációban, vevőnek mindig igaza van, vagy akár a diplomáciában is, még béke időben is rendkívül fontos,
most meg sajnos még sokkal fontosabb. Egyre nehezebb lesz, ugye a date-ből az utolsó előtti, a tolerancia, ami szintén nehéz. Összekapcsolódik és átfedések vannak. Alkalmazkodom, és amiről az előbb beszéltem, megpróbálom tolerálni. Tolerálom azt, hogy ő más vallású, tolerálom azt, hogy más gondol a világról, de nem küldöm el hidegebb éghajlatra, amit most például a háború kapcsán látunk, hogy egy elnök, egy másik ország elnökét tömeggyilkosnak mondhatja nyilvánosan a kamerában. Ő mást mond. Ez az ide-oda üzengetésben minden van, csak tisztelet nincs. És megint pont ezt mondta a Davoszi Világfórum alapítója, káros senki nem hallgatja meg, még a németek sem, mert utána senki nem beszélt egy hétig tiszteletről, egyedül Szijjártó Péter miniszterünk mondta azt, hogy kölcsönös tisztelet, megértés, bizalom. De nélkül magánéletünk sincs, ez, a randi sincs, semmi nincs, gyerekkorunk, semmilyen kapcsolatot nem tudunk senkivel kialakítani tisztelet és bizalom nélkül. Ha hogy kommunikálok valakivel, sértegetem, soha nem lesz bizalom, soha nem lesz kapcsolat. És itt jön a lényeg, az egésznek a lényege, ami a kapcsolat. Azért beszélek, hogy kapcsolatot alakítsak ki. Egy péknek se az a buli, ha kedden elad 6 kiflit, szerdán 4-et és 2 hétig 2-t, hanem minden nap adjon el 6-ot. A székesfehérvári autószerviznek se az a buli, ha eladok egy autót, hanem a visszajár 10 évig, megint vesz egy autót, hozzám jár szervizelni. Ilyen a génünk, így születtünk, hosszú távú kapcsolatot szeretnénk. Magánéletben párkapcsolat, szeretnénk egy olyan munkahelyen dolgozni, ahol megbecsülnek, és lehet, hogy onnan megyek nyugdíjba, ami mostanában már elég ritka, de például édesanyám a főiskola elvégzése után az első munkahelye a Dunai Vasmű volt, dunajvárosi vagyok, nekem Székesfehérvár volt fiatalkorom fővárosa, én Budapestről nem hallottam, nekem Fehérvár volt a fővárosa, egy sztalinvárosi gyereknek Fehérvár volt a csoda, és elkezdett a Vasműben dolgozni, onnan megy nyugdíjba. Tehát ha tetszik, hanem ettől még a változatosság gyönyörködtet, meg a fiataloknak biztos az egy éjszakás kaland is, de előbb-utóbb ő is férhez fog menni, vagy valakit elvesz. Tehát így élünk, hosszú távú kapcsolat. Diplomáciában is, üzletben is, hosszú távon szeretünk gondolkozni. Tehát ez lenne az első kis szerszámos koncepcióm, ez a 4 lépcsős, az úgynevezett rendezvous, a date. A következő a bizalom. Bizalomról már beszéltünk, ez egy 5 lépcsős tárgyalási koncepció, az angol trust, bizalom szóból származik. Itt arra gondolt a költő, amikor ezt írta, az első maga a trust, a bizalom, ami azt jelenti, hogy legelőször, mielőtt bárkivel bármiről tárgyalnánk, mindegy, hogy diplomácia, vagy fizetésemelést kérünk, vagy valaki mindig kilopja a helyi harsonát a leveles ládámból, és ezért akarok egyeztetni a ház lakóival, először magamnak kell bizalmat szavaznom. Ha reggel borotválkozom, vagy a hölgyek sminkelnek, vagy fogat mosnak, akkor nyugodtan veregessék meg a vállukat, hogy milyen ügyesek, és bízzanak magukban. Ha nem bízunk magunkban, akkor más se fog bennünk. Ha nem hisszük el, hogy én ezt a következő tárgyalást, a legtöbb fontos tárgyalásra lehet készülni, vagy kommunikáció. Azt, hogy leszólít valaki a buszmegállóban, arra nem. Én azt se tudtam, hogy ma mit fognak tőlem kérdezni, de az évek meg a rutin. De a legtöbb tárgyalásra, a legtöbb fontos számunkra, jelentős kommunikációnkra, ahol beszélnünk kell, lehet készülni. És erről még ma fogunk beszélni, vagy fogok beszélni. Hát a legfontosabb, hogyha el akarok adni egy terméket, és az a termék nem jó, akkor lehet, hogy érezni fogja a partner, hogy én se hiszem el, és valami borzalmas, gyenge trutyit akarok eladni jó áron, és ezt látni fogja a szememen, nem vagyok hiteles. Tehát, amiről beszélek, nekem diplomataként nagyon könnyű volt, mert imádom Magyarországot, és csillogott a szemem, bármiről beszéltem. Ez számukra bárhol voltam, Ázsiában vagy Európában, hiteles volt, tudták, hogy nem csapom be őket. De én bíztam magamban, hogy el tudom mondani. Az nem biztos, hogy összejön az üzlet, a jó Isten se tudja, hogy az a fiú vagy a lány belém szeret, vagy felvesznek a munkahelyre. De ha nem próbálom meg, akkor sose derül ki, hogy idegenben 4-0-ra verem az angolokat, mert ülhet
megyek remegve az öltözőbe, nem megyek ki a pályára. Sokkal jobbak, ez így van. De hinnem kell magamban, ki kell menni, le kell játszani a meccset. Ha nem nyerek kedden, nem nyerek, ha nem nyerek szerdán, nem nyerek, de csütörtökön meg pénteken lehet, hogy nyerek, klasszikust idézzek, a meccset addig játszuk, amíg nem nyerünk. Gondolom sejtik, hogy kitől származik az idézet. A következő, az R betű, a rehearse, az a próba, főpróba, amiről már beszéltem, hogy akár nyugodtan a reggeli készülődés alatt átgondolom, hogy miről fogok beszélni ezen az állásinterjún, miről fogok beszélni a főnökömmel, nem adok tippeket most az MCC-n belül, hogy szeretnék 20%-kal nagyobb fizetést, mert megemelkedtek a rezsiköltségeim, bármiről, ez lenne a gyakorlás, a próba, főpróba, a rehearse. A következő már egy bonyolultabb, de miért nem mutatom? Bizalom, rehearse, itt a balett. A következő, az underline már egy bonyolultabb koncepciós lépcső, ez már a stratégia részletes kidolgozása. Ez lehet egy nemzetközi nagyvállalat, megvesz egy másikat, valaki szeretne csatlakozni egy világszervezethez, vagy bármilyen, vagy akár a saját életünkben is, amikor egy komolyabb stratégiát szeretnék kidolgozni, akár családon belül, de ez lehet az is, hogy ő Korfura akarnak menni nyaralni, én Trogirba, vagy Szarvasra, vagy a Balatonra. Azért mondok, az nem csapongok, csak tulajdonképpen ezek a koncepciók teljesen mindegy, hogy otthon, hogy milyen filmet nézzünk meg este, melyik csatornán, és valakivel vitatkoznom kell a családban, vagy kommunikálnom, vagy tárgyalnom. Ugyanilyen koncepciók alapján kellene meggyőznöm akár mondjuk az Európai Uniót, hogy bizonyos források tekintetében azt a 65%-ot tessék már felszabadítani, hiszen az minket megillet. A következő a share, itt nem az énekesnőre gondolok sajnos, bár sokkal izgalmasabb, hanem a megosztás, a közös gondolkozás, ami először lehet az, hogy mi kitalálunk valamit, beszélünk, diplomáciában nagyon jellemző, mondjuk van egy delegáció, érkezik hozzám egy minisztérium vezetője, és a fogadó országban ülök, szeretném az üzletember delegációt és a minisztert fogadni, elkezdem megosztani a gondolataimat először a sajátjaimmal, utána elkezdek e-mailezni a fogadó ország, teljesen milyen országban vagyok, diplomatáival, minisztereivel, üzletemberivel, és próbálom beazonosítani azokat a közös lehetőségeket, közös potenciálokat, amik mondjuk egy üzletember számára érdekes lehet, vagy a miniszter számára. Tehát van egy belső kommunikációm, és van egy külső, de hangsúlyozom, ez ugyanígy van a magánéletünkben, a munkahelyünkön, hogy egy másik cég felé levelezünk. Amikor azt mondom, hogy tárgyalunk, vagy kommunikálunk, az lehet Viber, WhatsApp, Messenger, teljesen mindegy, e-mail, bármi. Az mind kommunikáció nálam. És ha minden igaz, az első diplomám az jogász volt, de jól emlékszem, talán a polgári törvénykönyv 6. szakasza a biztatási kár, azért ne pereljenek be, nem ígérek semmit, de elvileg betartanánk ezeket a lépcsőket, akkor lehetne a tackle, a megoldás, hogyha ezeket szisztematikusan próbáljuk alkalmazni a mindennapi kommunikációnkban, vagy akár a magas szintű diplomáciai tárgyalásokon. A következő a deal, az üzlet, szintén egy négy lépcsős tárgyalási koncepció, ha a matek jó, az nem az erősségem. Az első a D betű, a do, ez a do your homework, hogy végezzük el a házi feladatunkat. Mondjuk a fiatalok elmennek egy fehérvári nagyvállalathoz, vagy kisvállalathoz, teljesen mindegy, egy felvételi beszélgetésre, akkor azért jó lenne már tudni, mivel foglalkozik ez a cég. Teljesen triviális, de higgyék el nekem, nagyon sok fiatal, az MCC rendkívül szerencsés. Én tanítottam más egyetemen is, és több száz diákom volt, nekem volt a legtöbb diákom, nemzetközi magyar, és hozzájuk képest az MCC diákjai tényleg zsenik. Akit nem tudunk felvenni,
ők is sokkal okosabbak, mint az átlag. Hát az átlag szót nem szeretem, mint egy normális hallgató. De így is van olyan jelentkező, aki a nemzetközi kapcsolatok iskolában szeretne tanulni, akinek azért sok fogalma nincs akár még az MCC-ről se. Ő természetesen nem kerül be. Pedig 5 perc, vagy 10, hogy végezzük el a házi feladatot. Tehát valakivel elmegyek tárgyalni, nézzem már meg, de ebben a modern világban még az is publikus, hogy vizslám van, vagy cicám van, vagy milyen virágot szeretek, mert hétvégén kim van a kép, hogy szegfűt tartok a kezembe, ennek sincs politikai üzenete, vagy tulipánt. Tehát teljesen minden információ elérhető, tessék felkészülni, minél többet készülök, annál magabiztosabban tárgyalok. Azért lehet valaki utána magabiztos, vagy akár humoros, vagy mert rengeteget tanult. Magától senki nem lesz okos. Olyan nincs. Olyan van, hogy szorgalmas, valamiben lehet, hogy tehetséges, de a kislányom, amikor elkezdett a matematika szépségeivel foglalkozni, nem volt felhőtlen az estém, az övése, többször meg akart szúrni még a ceruzájával is. Kérdeztem, hogy hány szívecskét rajzoltál le életedben? Akkor volt mondjuk 5 éves. Mondta, hogy 200-at. Na kérdezik, 200-szor most le kell írni ezeket a hülye számokat. Akkor fogjuk megegyezni meg a szorzást is. Csak úgy minden nem találunk ki magunktól, de melózni kell rajta. Fel kell készülnöm, hogy kivel fogok tárgyalni, és miről. De ez lehet 10 perc is. Én Malajziában tárgyaltam, körülbelül a magyar GDP-t adta össze az 5-6 ember, de 10-15 percet mindig az életüket tudtam, ma milyen nap van, lehet, hogy egy malajziai Petőfi szülinapja, vagy tegnap az ő szeretett sportáguk megverte a szomszédos Szingapurt. Nekünk nincs annyi pénzünk, és fegyverünk sincs, és nincs olyan világpolitikai dominanciánk, hogy csak azért, mert megérkezem, elájuljanak. Ezért pont egy magyar diplomatának valamit ki kell találnia, és pont ez a munka, hogy felkészülök, és megpróbálom lenyűgözni a partnereimet, vagy ahogy egy felvételi beszélgetésen is elmondja a jelentkező, hogy mennyire tetszik neki, hogy itt ennél a cégnél, a vállalati kultúrában ez milyen fontos, vagy ez a termékük milyen sikeres a világpiacon, de könyörgöm, ez 10 perc, vagy egy nap, teljesen mindegy, de megéri, ez a lényeg. Fel kell készülni. És ha már készülök, akkor jön a következő betű. A közös értékek kiemelése az angol enhance szóból, hiszen már annyit tudok arról az emberről, arról a cégről, arról az országról, hogy tudom, hogy mi a közös kapcsolódási pont. Ez lehet az is, hogy ő is fehérvári volt, arra az egyetemre, most a magánéletünkben Magyarországon, nemzetközi szinten, meg minél többet készülök, annál inkább be tudom azonosítani a közös kapcsolódási pontokat, ami megalapozhatja a tárgyalásom sikerességét, a kommunikációm hatékonyságát. A következő, itt is egyre nehezebb, az anticipate, az a várakozás, elvárás, egy tudatos várakozás. De erre szoktuk mondani, hogy ez benne volt a pakliba, vagy nem. Hát minden nincs benne a pakliban sajnos, de itt is a rugalmasságunkra kell hagyatkozni. Lehet, hogy megváltozik a tárgyalópartnerem személye. Egy tárgyalás lehet 2 perc, de van olyan tárgyalás, ami 20 éve tart. Lehet, hogy megváltozik. Lehet, hogy már nem a Jürge jön be. Már pecáztam is vele. Az unokáját ismerem, de Jürge elment a cégtől. Most Klaus jött be. Nem kell megijednem, alkalmazkodom. Ez nincs benne. Lehet, hogy megváltozik a tárgyalás helyszíne. Lehet, hogy eddig megegyeztünk arról, hogy eladom a budai úti székesfehérvári házamat. Ennyiért majd azt mondja most a vevő, hogy tudod mit, mégsem adok ennyit. Nincs benne a pakliban, én így keltem fel, de ez is a rugalmasság, ez a várakozás, elvárás, hogy tudatosan készüljek arra, hogy bizonyos körülmények, akár a tárgyalás tárgya, akár a személye, helyszíne, sajnos ha akarom, hanem változhat. És itt megint az alkalmazkodás és megint a rugalmasság, sajnos, aki nem rugalmas, vagy nem szeret kommunikálni, az remélem szoftverfejlesztő, vagy valami olyat csinál, amilyet senki nem ért, vagy kibertérben tűzfalakat épít, és az még ablak se kell a szobában, ezzel nem sértem meg, kiváló kollégáim értenek ehhez, teljesen mindegy, hogy az ország szolgálatában vagy nagyvállalat, de olyan világban élünk,
ahol kommunikálni kell, ha tetszik, ha nem, és ha nem vagyok rugalmas, csak mint egy vasdorong állok, akkor az elmúlt 3 évben elég csúnya pofonokat kaphattunk volna, hogy kaptunk is, még úgy is, hogy rugalmasak vagyunk. Az egyik kedvenc példám, erre szervezet elméletet, szervezet vezetéstan tanultam sok más mellett Angliában, és ez statisztika is így van, de annyira ismerjük Magyarországot, hogy az akadémiai világ, az oktatás a szervezeti kultúrájában a legközelebb a kormányzati struktúrához hasonlít, magyarul lomha, magyarul nem egy startup vállalkozás, kreatív vagánsága van benne, hanem 50 ember ugyanarról beszél, tisztelet a kivételnek, vannak nagyon jó önkormányzatok, Székesfehérvár, vannak nagyon jó kormányok, de általában az akadémiai világ kicsit korpás zakóban, politika, professzorok, nem, annyira nem rugalmas. Azért nem egy Elvis mutatvány a színpadon. És mi történt a Covid első hullámánál? 4 nap alatt az egész ország állt át egy olyan online oktatásra, ami 10 éven belül nem lehetett volna, hogyha valaki kitalálja egy törvényrendelettel, nincs az a professzor, aki letölti a Teams-et vagy a Zoom-ot. De teher alatt nő a pálma. Ha van alternatíva, igenis azonnal tudunk alkalmazkodni. Volt egy nyugdíjas kollégám, még diplomata is volt, akinek én mondtam, hogy a Teams-et hogy töltjük le együtt. Ki az Isten gondolta nekem, rengeteg nemzetközi diákom volt, van egy magyar állami ösztöndíj, a Stipendium Hungaricum, ebből a szempontból most nem izgalmas, egyébként kulturális diplomácia szempontjából fantasztikus törekvés. Nekem Brazíliából volt diákom, Mongóliáig, államvizsgázott valaki telefonon. De ki az Isten gondolta volna 3 évvel ezelőtt januárban, hogy azt, hogy az általános iskolások, középiskolások, de átálltunk, mert rugalmasak vagyunk, mert ilyenek vagyunk, mert túlélő a magyar is, meg az egész világ. Egy olyan akadémiai rendszerben hangsúlyozom, ami azért nem egy friss vállalkozás kreatív kockázatait szereti viselni a mindennapjaiban, akár egy általános iskolában sem. De mégis elindultunk. Tehát lehet változni, csak legyenek alternatívák. De ha ennyire belementem ebbe a változásba, meg a rugalmasságba, a legnagyobb baj például az energiakérdésben az, hogy nincs alternatíva. Mert az online-nál majdnem minden háztartásban volt egy számítógép. Bármilyen lassú, de volt. Majdnem mindenhol volt internet Magyarországon. Még a legkisebb faluban is valahol volt internet. Iskolában igen. A jelenlegi problémával az úgynevezett tény, foszilis energia alternatívájával az a probléma, hogy nincs. Tehát a világ ipari termelésének az energia igényét jelenleg az olaj, a gáz, a többi szennyező, mert foszilis energia adja. Ezt most nem tudjuk ma leváltani, és most valami hidrogén molekulával működtetni az egész világot. Biztos ezen dolgoznak, ez be fog jönni. Karikó Katalin se gondolta 3 évvel ezelőtt, hogy egy COVID-19 elnevezésű borzalmas vírusnak az ellenszerét fogja kutatni. A nyomás alatt le lehet rövidíteni a szükséges időt a rugalmasság miatt. Ezt tudjuk, aki járt már iskolába, vizsgaidőszakban általában vizsgálat utolsó 2 nap, többet tanulunk, mint előtte 2 hétig, amikor már minden sorozatot megnéztünk, már mindenkit felhívtunk, már mindennel foglalkoztunk, de az utolsó 1 nap alatt érettség előtt is általában 120 oldalt el tudunk olvasni, mert teher alatt nő a pálma. Az energiával az a probléma, hogy bármennyire rugalmas vagyok, most nincs más. Tehát ezt nem értik meg a nyugati barátaink, és kérte Anna, hogy beszéljünk a háborúról is, és nem is a háborúról az, hogy nem itt a cső vége, meg a versenyképességemet kockáztatnám, nem tudom, senki nem tudja, hogy 5 éven belül tudom diverzifikálni ezt a forrást, amiben 40 éve vagyok, vagy 20, senki, valószínűleg egyébként rövidebb lesz ez a kiváltás, mint amit most sejtünk, mert mindenki most ezen dolgozik, ahogy annó a vakcinán dolgozott, de nem tudjuk holnap ezt megoldani, ahogy meg tudtuk oldani például a koronavírusnál az oktatás azonnali átállását. A dílben az utolsó betű, visszatérve a prezentációmra, az L betű,
a Laci lovacska, a leverage, az előnyszerzés. És itt az előnyszerzés a saját kapcsolatainkra vonatkozik. Azt mondják mindig, hogy a magyar az okos, meg kreatív, meg szeret szívességeket is kérni. Mégis az a statisztik, hogy a saját emberi kapcsolatainkat nem használjuk ki úgy, ahogy lehetne. Ez nem azt jelenti, hogy előnytelenül kérek magamnak protekciót, szeretnék bekerülni az MCC-n. Nem erről van szó. De ha megkérdezem, hogy valaki már ott tanul, hogy milyen ennek a kultúrája, vagy valaki egy telekommunikációs cégnél, mondd már el, hogy milyen ez a HR-igazgatónő, nem tudom, vagy milyen ez a férfi. Használjam ki a tárgyalás előtt, a tárgyalás közben is, és használjam ki a tárgyalás után is, az úgynevezett utánkövetés, tanult francia follow-upnak mondja. Az utánkövetés nagyon fontos. Sokszor sokkal fontosabb a tárgyalás másnapja, ez sokszor még a randinál is így van, mint maga a nap. Mert utána történnek még izgalmas dolgok, utána lehet visszahivatkozni. És rendkívül fontos. Sokkal fontosabb, hogy mi történik egy megállapodás után, mondjuk a diplomáciában, de kacintottunk, elvágtuk a szalagot, nincs is mögöttem még semmi, de elvágtuk. De utána mi fog történni? Utána ez a 200-300 cég hogyan fog boldogulni ebben az idegen kultúrában? Tehát az utánkövetés még a magánéletünkben is, diplomáciában, gazdaságban, üzletben sokszor fontosabb, mint maga az esemény. Az alkalmazkodásra próbálok publikus, de érthető diplomáciai történetet mondani. Az egyik legjellegzetesebb talán pár napja voltam kin a Szingapurban, amikor a miniszterelnök barátja, gyerekkori barátja, a szingapuri miniszterelnök, ugyanaz most is a miniszterelnök, Lee Hsien Loong, barátja elhívott a kínai negyedbe, együtt voltak katonák, a gyerekeik egy iskolában, tényleg jóban vannak, és van egy gyümölcsük, amire nagyon büszkék, hát az a gyümölcs az olyan, mint Fehérváron a Videoton, meg anno az UEFA menetelés, vagy bármi, vagy a VOK, vagy a jégkorong, vagy a kosárlabda, vagy a Szent István, amire egy fehérvári büszke, hogy egy magyarnak legyen Puskástól teljesen mindegy a Hortobágyig, neki az a durián. Szombaton kóstoltam, kedden még felbüfögött, a világ egyik legundorítóbb gyümölcse számomra. Mondtam, hogy dunajvárosi voltam, és az első foci osztályban, vasvári sportiskolában tanultam, tehát csak fiú volt az osztályban, tinédzserek, foci öltözőben szocializálódtam, ott azért vannak szagok. Nem kevés. A durián az egy Chanel, kérem. A foci öltöző. Itt a foci öltöző volt Chanel. Na mindegy, kihozta a duriánt, amire rá van írva, hogy óvatosan bontsd fel, amikor áruházban van. Valaki esetleg kóstolta? Ismerek olyan magyart, aki azt mondta, hogy finom, az inkább a paprikás krumpli, amit anyukám csinált csipetkével. Na mindegy, kihozta a duriánt. De 3 méterről már hány ingerem volt. De jó, diplomata volt, mondom, a fölülőn, az utasítás, a hazámért. Mondta, hogy milyen? Mondom, jami, de finom. Felhívta az ismerőseit, akik azért elég komoly emberek, meg felhívott mindenki, hogy itt van a magyar fiú, Rajmund, de a Rajmundból sose jön ki Raymond. Aval pontos J.U. Tehát ebből csak Rajmund van angolul, szerettem volna Ray lenni, mint a Dallasban, de ebből csak Rajmund volt. És itt van Raji, a magyar gyermek, egy indiai Raji, és eszi a durián. És mindenki. 2 hét múlva, 25 év, 2 hét múlva elvette a feleségét 25 év után újra. Emberek követnek el hibát, meg romantikusak. Ilyen újra szerelem. Nem, hogy diplomata nem volt az esküvőn, fehér ember nem volt. Elsősorban ültem VIP vendég, Rajmund, aki a duriánt szereti. Én egyébként válaszoltam 400 kérdésére. Európa, álló, volt szó, kár, mindenre, makró, mikró, mindenre válaszoltam, de bekerültem azonnal egy olyan bizalmi körbe, az undorító durián miatt, nem az eszem miatt, az alkalmazkodás, a rugalmasság, a tolerancia és az ő kultúrája tisztelete miatt, szerencsére nem egy birka szemet hozott, amit ropogtatnom kellett volna, van olyan arab ország, ahol az a
legnagyobb gesztus, és kézzel Habibi mégetetnek is. Minden, én a Durian-t kaptam. De először ott voltam az esküvőn, utána már a saját jaktjáról az öbölből néztem a Forma 1-et, de ennél sokkal fontosabb, hogy 5 évig minden tárgyalásomat támogatott. Teljesen mindegy, hogy a Madács főigazgatója jött, és producereket hozott szombaton. Bármilyen magyar delegáció jött, mindig hívhattam, és mindig megfelelő szintű támogatást kaptam. A jó hír, hogy évekig el tudtam hárítani a következő Duriános kalandokat. Néha kaptam sütikét, stb. Amit nem tudtam, hogy ezt elégessem utána, hogy hogy tudom úgy megsemmisíteni, hogy semmi nem marad belőle. De ez az alkalmazkodás. És ez nem kell diplomatának lenni és patriótának. Az életünkben van ilyen természetesen. Én ezt nem mondhatom, hogy holnap után ezt és ezt kell csinálni, mert nem látjuk a szituációkat előre. Valamire tudunk készülni tudatosan, valamire nem. De hogy maradjunk még a diplomáciánál, Indonéziában. Indonézia a világ legnagyobb muzulmán lakosú országa. Hivatalos statisztika szerint a világ 4. legnépesebb országa, de ki a jó Isten tudja, hogy hányan laknak, mikor több ezer szigetből áll, és a hivatalos 280 millió, akkora ország, mint ide mondjuk Teherán, Irán főváros, akkora az ország. Ide Bagdad, akkora. Sőt, kicsit hosszabb egyébként. London-Bagdad, távolság. Tehát nem tudom, hogy számolják ki, hogy hányan, mert van 40 sziget, ahol még senki nem járt. Na mindegy. És egy miniszter helyetteshez mentem tárgyalni. Nálam egy fejjel alacsonyabb volt, az már azért veszélyes. És nem tudott angolul. Nem gyengén tudott, hanem nem nagyon tudott. És nagyon frusztrálta, hogyha valaki nem bizony, hogy valaki jól tudott. És én életemben nem beszéltem olyan gyengén. Tehát nem azt mondtam neki, hogy most itt vagyok, hogy a két oldalú kapcsolatban, mondtam neki, hogy Indonézia, Magyarország, Indonézia, Hungary, jó emberek, good people, mi szeretjük egymást. Tehát a leghülyebben, tehát 5 melléknevet sem használtam, minden tárgyalásom intézte. Bármi, hogy fordulhattam hozzá. Valami csúnya probléma volt az egójával, beléptem a dolgozójába, ami 3-szor ekkora volt, mint ahol most így összejöttünk ennyien. Egy trónon ült, fafaragott, ilyen oroszlán karmokon volt, pihentette a kezeit, egy 2 méteres székben, a feje fölött egy olajfestmény, ami őt ábrázolta, ahogy fogja a trónt és visszanéz, de a tóparti gimis lányok matróz blúzban a tablóképen, tudod? És beülök szegény, ez fölötte a 2 méteres olajfestményen ő maga. Ezért valami történetet. Vele lerúgta a hintalova gyerekkorában, a falon mindenki Obama, szentatya, Merkel, mi, hogy kivel találkozott. Az ember egy ilyet lát, azonnal alkalmazkodik, és tudja, hogy itt alázat van, itt ő az Isten, én csak hülye lehetek. Viszont, ha sikerül eladni, akkor ebből egy ország profitál, könyörgöm. Nekem utána volt házelnöki üzleti fórumon, bármilyen delegációm, és rá számíthattam. Tehát, hogy a diplomáciában is mennyire kell alkalmazkodni, ez természetesen nincs a könyvekben leírva, nagyon sok mindent leírunk, meg vagy nagyon sok, rengeteg jó könyv születik, de ez még Kissinger diplomáciájában sincs, hogy ha teheted, edd meg a duriánt, vagy ha sokkal jobban beszélsz egy harmadik nyelven, mint a fogadország miniszter helyettese, akkor esetleg jázd el, hogy még nála is butább vagy. Sajnos vannak ilyenek, de ezt tudjuk a magánéletben is, akár van olyan vállalkozás is, Székesfehérváron nem, de biztos van olyan magyar város, ahol a főnök hülyébb. Hát ilyen van. Vagy kopaj, Fehérváron nincs, azt tudom. Na de elmondjuk neki, hogy szebb a haja, mint a Mányoki festménye Rákóczinak, miközben látom, hogy kopal. De ő elhiszi, mert ilyen az ego. Tehát pont a Harvard tárgyalási stratégiának ez a lényege, hogy az ego a legnagyobb ellenfelünk, és hogy nem tudjuk leválasztani a szemét a problémáról, ami ugye természetesen látjuk akár a háborúban is, vagy bármilyen konfliktusban, hogy emberek nem tudnak leülni, akár évtizedekig tárgyalni egymással,
még egy végrendelet kapcsán sem, egy rokoni kapcsolatban karácsonykor nem tudnak leülni, mert nem tudják leválasztani a szemét a problémáról. Nem tudok leülni Gézával, mert lekérte a mennyasszonyom a szalagavatón, vagy nem jött el a nagynéném temetésére, és nem beszélünk 20 éve. Vagy vannak nagy vállalatok, akik milliárd dollároktól esnek el, egy potenciális, lehetséges együttműködéstől esnek el, mert az ego miatt képtelenek megegyezni teljesen nevetséges, triviális ügyeken. Akkor egy kicsit a fiatal startuposról, Arisztotelészről, nagyon szeretem. Rendkívül egyszerű, minden nap használhatjuk. Arisztotelész azt mondta a retorikájában, hogy a logika, az értelem rendkívül fontos. Ez a logosz, ugye a logika, logosz. Van az etosz, amikor, hogy ki mondja, mit mond, mindegyikre fogok mondani 10 példát. És szerintem a legfontosabb 2023-ban a világban, Magyarországon itt is, hogy milyen érzelmeket tudunk kiváltani. Rossz hírem van, hogyha valaki erre kevésbé alkalmas, viszont hogyha nem is olyan ügyes valaki, és nem is olyan jó tanuló, akkor is sikeresebb lesz. A legjobb példám erre, a Svájc egyik legnagyobb magánbankját egy oxfordi politológus vezeti, oxfordi, tehát félalkoholista, tudom, mert 4 évet lehúztam, mármint Oxfordban, de úgy kommunikál, hogy minden kollégája követi, mindenki hitelesnek tartja, életében nem rajzolt egy görbét, nem beszél devizárfolyamokról, és a külső befektetők bizalmát is elnyeri, mert egy hiteles ember, de leginkább ez a kommunikáció miatt érzelmet tud kiváltani emberekből. Tehát van a logosz, amikor a logika, a német mérnök, de neki is van szíve, jön a patosz, amikor azt mondom, amikor albérletet keresek Székesfehérváron, és egy nyugdíjas néni nyit ajtót, hogy azért szeretném, most az előbb a tópartit mondtam, az István gimi megvan, én még voltam István bálon. Van? Nagyon jó. Tehát azért itt szeretnék érettségizni, de sajnos nekem nincs pénzem, de megígértem a nagymamámnak, hogy itt fogok érettségizni, és a főbérlő már könnyezik. Ez mind a patosz. Ez azt jelenti, hogy amit én mondok, az váltson ki a tárgyaló partneremből érzelmeket. Az etosz, az pedig a hitelesség, amikor a reklámban, egy fokrém reklámban, a fogorvos fehér köpenyben, akár egy zöld almával áll, és azt mondja, hogy ez a vájtenéget, csillivilli lesz a fogad, elisszük neki, van egy stetoszkóp a nyakában, fehér köpeny, elvégezte az orvosit, ez az etosz. Nincs ilyen, hogy kedden érzelemre hatok, szerdán tények, csütörtökön hitelesség, reputáció. Valaki egy mondatban meg tudja fogalmazni akár az összest. Ezt, mint egy csoki vanília régen csavart fagyit, egyszerre használjuk, attól függ, hogy kivel tárgyalunk, mikor tárgyalunk, miről tárgyalunk. Hála Istennek, ebben nem tudok segíteni, de ez minden nap más szituációban, ahogy máshogy tárgyalunk, ahogy máshogy kelünk fel, de ezt nekünk használni kell. Ha csak érzelemre akarok hatni, nálam az bohóc. Tehát én mondtam, hogy legyen házi feladat, dolgozzunk meg érte. Ha nincsenek tények, számomra az nem hiteles. De sajnos olyan világban élünk, és megint nem politika, ahol hiába mondom el a tényeket, a kutya nem hallgat meg. 10 éve mondunk egy belga városba mindent, de senki nem figyel. Hát hiába mondom, nem figyel. De erre az etosz, logosz, patoszra 5 percben elmesélek egy május 9-i történetet. Lehetne tanítani. Európa nap. Az Európa Bizottság elnöke, mondhatnám, Európa elnök asszonya leszáll a Liszt Ferenc reptéren, természetesen magángéppel érkezett, a rezsiválság még nem sújtotta, és hallom Beethoven 9. szimfónia részletét, leszáll a szolidaritás napján, ő az elnök, kis Magyarország, és felmegy a Karmelitába Viktorhoz. Ez olyan etosz, olyan patosz, írni lehetne róla szakdolgozatokat. Gyönyörű. Csak ahol megbukott a sztori, az a logosz, hogy 0 tényt hozott az elnökasszony. Gyönyörű, hogy eljöttem hozzád én. Még fogadni se kell. Én megyek föl hozzád a várba.
Európa napon jöttem. A szolidaritás, az egy gyönyörű. Csak azt mondta, hogy ugye támogassuk az olajembargót, vagy, na de életem, hát nem tudjuk. Tehát ha tények nélkül nem lehet. Tehát hogyha nem tudom alátámasztani tényekkel az érvelésem, bármilyen érzelmeket tudok csikarni, csavarni, megszerezni bárkiből, az komolytalan. Tehát, hogyha olyan a tényem, hogy nem tudok megoldást javasolni neked arra, hogy holnaptól hogy működjön a magyar gazdaság, vagy a magyar háztartások, amikor leveszik a kúton a pisztolyt, megnyomnak valamit, és nem jön belőle, akkor teljesen mindegy, hogy milyen fanfárral jövök, milyen gesztusokat gyakorlok. Tehát tények nélkül csak üres frázis, minden tehetséges szónok számomra. Tehát a tények egyébként barátaim. Kedves nézőink, a köztérben Kis Rajmundot hallgathatták meg, a Matthias Corvinus Kollégium diplomáciai műhelyének vezetőjét. Köszönjük a figyelmüket, viszontlátásra! A műsorszám termékmegjelenítést tartalmazott.